akkor tiédet, nagykó. Na. Gabi. Ti. Csoportkép vagy videó? Rátettük a krumplit a fám. Kinek Ez így kizelhetem? szerintem a jó. Az én uramnak, én nem én főztem. Nagyon jó, elmondom neked. Gyere már meg. Na szógós. Na szógós milyen? Jó. Na, tudtok írni. Tudtok írni. Kemény család, kemény. Van rendesen kenyír, vagy hozzunk még a kenyérbókot? Egy hónapra valatok. Mi van, Topikám? Elég lesz, apám? Kell még? No. Élőbe megy. Egyél, Topikám. Hagy egyenek, hát tesó. Ha kell, kír még, akkor hagy egyen. Hagy egyen. Főzöm a krumplit nektek. Kettő. Fordítsd meg a kamerát. Várjál. Nem is van. De itt van. Járom, kipálom. Hallod? Elég lesz a kaja. Elég lesz a kaja? Szóljatok. Elég lesz a kaja. Miénk az egész videó. Nagyon puszilak benneteket, nagyon komolyak vagytok. Így tovább. Jaj, de keménynek kell. 8-ig van a buli. Reggeli. Oké. Megyünk oda a családhoz. Várjál, vigyázz, hogy egy a kicsi. Na, Karcagi! Na, Karcagi! Hello! Család kemény nagyon. Itt van a sógor is. Hello! Elég lesz? Elég egészségetekre. Tudtuk élni, ez igen. Kemény. Legyetek, ne szígy, ne bőjt. Ez megyen fel a fészre. Az jó, nagyon jó. Menjünk. Kemény. Kemény. Azt a mindent. Ez a Itt még nem koptuk. ezt a csirókát való nem értem, de komolyan. Felmegyünk az élőbe, a testvérek, az Isten áldjon meg mindenki szeretettel, az mindenünk az életünk értelme. Abba élünk. Hát igen, itt van a csiróka is, üdvözöljük a családjával, legyenek egészségesek, itt van a krumpli. Hát még nincs vége, látod, nincs még vége. Ne vedd a kezemből ki. Hát igen. Hogyha mindenkedet hát igen. Válat is feltesszük, minden. Szia, bácsisom! Hello! Megvan, ne figyeljék, belőle megy felfele. Az élőbe megy. Szia, bátyám! Ott vagytok. Hova tegyél?
Fél annyi? De ahogy teszi, igaza van. Krumpli pocsékba menjünk. Hagyj egyenek. Na megyünk vissza a Botot családhoz. De milyen lett Pali? Nagyon, nagyon finom. Íme itt vagyunk a Botot családnál. Melyik a legjobb? Bettél már mindegyik. Hát nem kóstoltam, megmondom őszintén, de a tiétek nagyon finom. De lesz ott a miénk is, mert nagyon komoly az is. Itt a húgom is szedje az ennivalót, a pörköltöt. Hát ez a munka. Mennyit főztetek? 20 kilók? No jó, van. Elfogy a kenyér, szóljatok, majd a kenyérgyárból hozni. Doresz is eszik? Keveset egyéb, Doresz, keveset. Ott a kenyér is kapám, vegyek. Ó, de kemény. Kemény. Töltsé nekem is.